The integration of high-resolution 3D vision, wristed instruments, and intuitive motion control enable the Da Vinci surgeon to transcend the limitations of conventional surgical technologies. A robottechnika ma az emberi fantáziajátékok egyik kurrens területe. Olyan gyorsan fejlődik, hogy bárki maga elé képzelhet szinte bármilyen jövőt, az emberiség közelgő aranykorától, amelyben 200 évig fogunk élni betegségek nélkül, az apokaliptikus vízióig, amelyben a világot az öntudatra ébredt intelligens automaták uralják, és ahol mi csak a robotok alávetettjeiként vegetálunk majd. Mi ma este persze nem megyünk ilyen messzire, beérjük a valósággal, mert talán az is van annyira izgalmas, mint a képzelgés. Egy fiatal kutató van itt, mérnök, robotfejlesztő és orvosbiológus, aki még csak a 30-as évei elején jár, de munkásságával már is jelentős hírnevet szerzett. Tavaly például az egyik legrangosabb magyar tudományos kitüntetéssel ismerték el tevékenységét, a Gábor Dénes díjjal. Heidegger Tamás a vendégünk. Szóval a robotok a legtöbb ember, sőt a legtöbb gyerek kíváncsiságát felkeltik, ez aztán idővel alábbhagy, az ön esete, mintha a szabályt erősítő kivétel lenne, mert mintha foglyul ejtette volna ez a robotika, és erre tette volna föl az életét. Mi az, ami nem hagyja nyugodni? Az egyik legnagyobb lehetőség, amit látok a robotokban az, hogy az emberiség legtöbb nagy problémáját meg tudják oldani. Az elmúlt 15-20 évben, amit láttunk, hogy a gyár automatizálás területén átvették a kétkezi munkásoktól azokat az unalmas, repetitív feladatokat, amelyeket veszélyesnek tartottunk, vagy egyszerűen csak nem tudtunk megfelelő hatékonysággal végezni mi emberek, és amit most történik a következő 10 évben, az a szervizrobotoknak a forradalma, amikor is olyan rendszereket tudunk összeállítani, előállítani, fejleszteni, amelyek képesek az otthonápolástól kezdve a közlekedésen át nagyon sok mindennapi problémát megoldani a civilizációnknak. Már kisgyerekkorában tulajdonképpen rátalált a robotokra, és onnantól kezdve nem hagyta nyugodni? Szüleim mérnökök, így azért nem állt tőlem annyira távol a technológia, mégis a robotokkal én 15-16 éves koromban kezdtem el érdemben foglalkozni, és akkor sem úgy, hogy otthon építettem, vagy megpróbáltam a saját eszközömet ott összerakni, nem csak érdekelt, olvastam róluk. Azt olvastam, hogy az egyetemi diploma munkája az űrrobotokról szólt, a doktori értekezése viszont már az orvosi robotsebészetről. Az orvosi robotsebészetet ma már izgalmasabbnak tartja, vagy inkább arról van szó, hogy számolnia kellett a realitással, magyarán, hogy az űrtechnológia területén Magyarország nem nagyon rúg labdába, és akkor inkább az űrrobotoktól eltávolodva az orvosi robotsebészet felé kanyarodott. Kevésbé az aktuális lehetőségeket vettem figyelembe, hanem ifjú, naív emberként azt gondoltam, hogy ami legjobban érdekel, azzal kell mindenképpen foglalkoznom a kutatásaim során, de az egyetemi diplomamunkáimban is. És az űrtechnika volt az, ami gyerekként, hát kit nem érdekelt, azt hiszem majdnem mindannyiunk űrhajós akart lenni, legalábbis életének egy bizonyos szakaszában. És kiderült, hogy a robottechnikát az űrkutatás nagyon intenzíven tudja használni, hiszen olyan helyekre tudunk eljutni vele, amelyekre embert nem feltétlen szeretnénk küldeni, elég, hogy mondjuk a marsjárókra gondolunk, amelyek már évek óta, évtizedek óta ott vannak a vörös bolygó felszínén, és pont a laborunk egyik névadója volt az a kutatásvezető a NASA-nál, Bejci Antal professzor, akinek elévülhetetlen érdemei vannak ebben. Mégis az egészségügyi robotokban azt éreztem, és különösen a sebészrobotikában, hogy lehetőséget adnak arra, hogy összekapcsoljuk azt, ami minket emberként igazán érdekel, mert fölnézhetünk a csillagokba, és merenghetünk a távoli jövőben, ugyanakkor egészségügyi gondjaink mindannyiunknak vannak, és ezeknek a megoldása az egy sokkal nagyobb, sokkal fontosabb, akuttabb kihívás. Hol tart ma az orvosi robotsebészet a világon, és hol tart itthon Magyarországon? Világszerte nagyjából 5000 sebészrobot van, amelyek tehát napi szinten használnak a műtőkben különböző operációkhoz. Ezeknek nagyon sok válfaja és alternatívája létezik. A legelterjedtebb, amit a Da Vinci-nak hívnak, az egy fél szobányi méretű, hát mondhatnánk szörnynek is, hogyha nem tudnánk, hogy milyen kezes bárány tud lenni a megfelelő kezű irányító munkássága alatt. Viszont az egész piciket is lehet képzelni, tehát vannak olyan kapszula robotok, amelyeket lenyel az ember, és most nem csak ugye a kapszula endoszkóp
endoszkópiáról talán már hallottak a kedves nézők, amikor végig fényképezzük a béltraktust, és így tudjuk elkerülni a fájdalmasabb vizsgálatokat. De most ezeket a kapszulákat kiegészítették karokkal, lábakkal, így már igazi robotot kapunk, amely végig tud utazni az emberi testen. Mi célból? Azért, hogy bizonyos daganatos megbetegedéseket például felderítsen, feltárni, és ott helyi gyógyszeres kezelést alkalmazzon rájuk. Aztán ezek a kis kapszularobotok felszívódnak? Nem, ezek kiürülnek szépen, ugyanúgy, ahogy az táplálékunknak is a fel nem használt része, de ehhez képest már tovább lépett a mérnöki tudomány, és olyan nanorobotokat is fejlesztenek, amelyeket külső mágneses térrel véráramban tudunk irányítani, és azok egy idő után felszívódnak, addig viszont valamilyen jótékony hatást tudnak kifejteni. Nevezetesen például mit? Például megint csak arra van szó, hogy egyes lézióknak vagy egyes betegségeknek a helyi kezelését. Ugye a gyógyszeres kezelés az a nagy probléma, hogy az egész szervezetünket mérgezni kell ahhoz, hogy valamilyen gyógyhatást elérjünk. Úgyhogy ezek a nanorobotok azokat a gyógyszermolekulákat pontosan oda tudják szállítani ahhoz a szervhez, ahhoz az ér elzáródáshoz például, amit kezelni kell, lényegesen hatékonyabbak tudunk lenni, és ezáltal egészségesebbek maradunk, hiszen sokkal kisebb dózisban kell ezeket alkalmazni. Azt olvastam, hogy egy robot 3-szor annyi mozdulatra képes, mint az emberi kéz, ráadásul a milliméter ezred részéig pontos, nem fárad el, és nem remeg mondjuk, mint adott esetben egy idősebb sebész keze. Mégis a robottechnika még mindig, mintha kevésbé lenne jelen az egészségügyben, mint más iparágakban. Ha ez igaz, miért van így? Nagyon fontos, hogy a robot alapvetően egy mechanikai szerkezet, amely nyilván egy szoftver is kell ahhoz, hogy üzemelni tudjuk, és olyan pontos, olyan ügyes, olyan jó, amilyennek megépítjük. Tehát igenis vannak olyan robotok, amelyek egyáltalán nem pontosak, viszont mondjuk nagyon robosztusak, tehát nagyon megbízhatóan tudnak elvégezni valamit, mondjuk ez lehet, hogy csak a járás képessége, és mennek akár meddig, de nem elég pontosan. A nagyon pontos robotok, amiket az iparban alkalmaznak, azok általában ügyetlenek. Tehát tipikusan egy olyan egyszerű feladatra képesek nagyon-nagyon pontosan, mondjuk fölvenni az egyik futószalagról egy tárgyat, megforgatni, áthelyezni a másikra, belehelyezni egy csavart, lefesteni, összeegeszteni. Ezeket több millió számra adták már a világon, és gyakorlatilag az autógyártástól kezdve most már a háztartási gépek nagy részét mind ilyen robotok szerelik össze. Hazánkban is a legtöbb ilyen autóipari cégnek a gyárában több száz ilyen robotot találunk, amelyek segítik ezt a munkát. Amik mondjuk egy protézis esetében kellnek, hogyha valaki elvesztette a felső végtagját és szeretne egy mű végtagot, ott nyilván az ügyességnek egészen más dimenziójára van szükség, hiszen nem az fontos neki, hogy 1000 milliméter pontosan eltaláljon valamit, hanem az, hogy azt a nagyfokú manipulabilitást, amit a biológiai kezünk tud biztosítani, azt átörökítsük. Ezeknek az építése sokkal nehezebb, mert mechanikailag sokkal finomabb struktúrákat kell építeni, úgyhogy végül is az elmúlt 15 évben sikerült csak ezekből megbízhatóakat előállítani. És akkor azért mondja, hogy azért van manapság még ebből viszonylag kevés a piacon? A piac és a kutatás az nagyon élesen eltér, különösen a robotikánál lehet ezt látni. Tehát annyira hihetetlen finomságú és bonyolultságú eszközöket fejlesztettek prototípus szinten, a Németországban, az Egyesült Államokban, nagy kutatólaborokban, amelyek hihetetlenül megközelítik mondjuk az embernek az ügyességét, vagy pontosságban túlszárnyalják minden eddigi képzetünket, viszont ezek hallatlan költségesek. Tehát azok a robotok lettek sikeresek, amelyek egy arany középutat jelentenek, tehát megfizethetőek, most nyilván nem úgy, hogy feltétlenül a háztartásokból, de ipari szempontból, ugyanakkor az adott funkciót nagyon jól el tudják látni, tehát specifikusak. És miért kisebb a hiba lehetőség, mert ezt is olvastam, hogy kisebb a hiba lehetőség a robotsebészettel, ha egyszer az orvos az, aki a robotot vezérli. Végső soron a robot ilyen értelemben csak egy áttétel, nem? Nagyon fontos megjegyezni, hogy két elkülöníthető csoportja van a sebészrobotoknak. Az egyik az a típus, amelyek tulajdonképpen autonóm módon, ahogy elképzeljük a robotokat működnek, tehát beléjük táplálunk valamilyen feladatot, például az, hogy ezt a csontot egy csavarbehelyezésre készítsék elő, fúrjanak bele egy lyukat. Ezt egy CT felvétel alapján az orvos mondja meg, hogy hova kell a lyuk, de a robot oda megy, megtalálja betegen a csontot, és befúrja milliméter pontosan, vagy 10 milliméter pontosan a lyukat. Ez már adott esetben gyakorlat, Ezek gyakorlatban működnek, mégis ezekből van igazán sok, hanem az előbb által is emlegetett úgynevezett teleoperációs robotokból, amelyek esetében arról van szó, hogy a sebész közvetlenül irányítja a robotkarokat. Ennek azért van nagyon nagy jelentősége, mert egy kb. 2, most már 3 évtizede hirtelen nagyon elterjedt az úgynevezett minimálinvazív sebészet.
Ez azt jelenti, hogy ez a laparoszkópos sebészet, ez azt jelenti, hogy ahelyett, hogy föl kéne tárni a betegeket, hogy az orvosok a saját két kezükkel tudjanak operálni az emberi eszközökkel, hosszú laparoszkópos eszközöket használnak, amiknek elég egy kis bemetszést ejteni, ez egyenes végként bedugják, és egy kamera képén keresztül követik, hogy mi történik odaben, mondjuk a hasüregben tipikusan, és úgy tudják kívülről ezeket az ollószerű végződéseket használni. Az irányítás továbbra is az orvosé. Ez egy teljesen manuális dolog, ezt így hazánkban is széles körön alkalmazzák, például a epehólyag eltávolításoknak a nagyon nagy részét az Egyesült Államokban gyakorlatilag a 99%-át így végzik, mert kisebb vérveszteséggel jár, kisebb fájdalommal. De az orvosnak kényelmetlen, nehézkes. És azért, hogy az orvosnak tulajdonképpen jobb legyen, az orvosnak is jobb legyen, kezdték el fejleszteni ezeket a robotokat, amelyek nem csináltak mást első körben, és ez a Da Vinci típusú teleoperációs sebészet, mint átvették ezeknek az eszközöknek az irányítását közvetlenül a beteg fölött, míg az orvos, aki ezeket távirányítja, egy kényelmes konzol elé tud leülni, háromdimenziós, nagyított képen tudja követni, hogy mit csinálnak az eszközök, és úgy oldották meg a vezérlést, hogy mondjuk egy háromdimenziós joystickot használna, a két ujjával tud a virtuális térben manipulálni, megfogni valamit, és ez a mozdulat képződik át a betegen belülre sokkal kisebb méretben. Ezáltal biztonságosabb és pontosabb. És akár ez több ezer kilométer távolságból is képes ugye az orvos végezni. Ez aztán előbb-utóbb létre fogja hozni a teljes ember nélküli műtőt, illetve műtétet? Valójában ez már létezik, megint csak kutatási szinten az amerikai védelmi minisztérium hatalmas pénzeket áldozott erre a 90-es évek második felében, 2000-es évek elején, de tehát már korábban is a technológia más komponensének az előállítására. Demonstrációs szinten meg tudták mutatni, hogy egy messziről irányított robot, amit szintén egy robot asszisztens szolgál ki, hogyan tud egy egyszerű beavatkozást elvégezni. Nem emberen, hanem szigorúan csak egy műanyag modellen, de magát az irányítási struktúrát azt már tudták prezentálni, hiszen mondjuk az amerikai hadsereg érdeklődött nagyon aktívan korábban még az iránt, hogy hogyan tudják a harctéren a sebesültjéket messziről ellátni. És ez egy nagyon fontos eleme volt ennek a koncepciónak. A magyar vizekre vezve a hazai orvoslás egyébként vevő a robottechnikai újdonságokra, vagy ismerve a konzervativizmust, a híres magyar konzervativizmust, inkább bizalmatlan ezekkel szemben? Azt gondolom, hogy az itthoni realitás, ugye az egészségügynek a finanszírozási helyzete, az nem igazán teszi lehetővé azt, hogy itt a robotsebészet alapvetően sokkal drágább eszközeivel rendelkezzenek kórházak és próbáljanak. Én magam számos olyan projektnek az előkészítésében vettem részt, ahol szerettek volna egy ilyen robotsebészeti eszközt Magyarországra behozni, itt üzemeltetni. Ennek a elsősorban financiális feltételei nem sikerült megteremteni. Érdekes módon ugyanakkor ugye hasonló méretű és adottságokkal rendelkező Csehországban van több mint 10 ilyen Da Vinci robot. Tehát, majd erről fogunk beszélni, mert itthon is van egy Da Vinci robot, de ezt egy kicsit később gondolom. Picit a válaszából azt érzem ki, hogy azért a magyar orvostársadalom is távolságot tart önmaga és a robotika között. Jól látom? Itthon vannak nagyon ügyes orvosaink, akik majdnem olyan jól, vagy olyan jól tudnak dolgozni, mint a robot, de ez nagyon fontos, amikor a Da Vinci egy közepes orvosból is jót tud csinálni, a jóból meg még jobbat, és ezt a felismerést még nem tették magukévá a magyar orvosok, sajnálatos módon nagyon sokan. Ugyanakkor meg kell említeni, hogy itt is vannak jeles képviselők, akik külföldön végeztek el ilyen kurzusokat, és rendelkeznek mindazokkal a képesítésekkel, amik szükségesek egy robotsebészeti beavatkozás elvégzéséhez. És bár tulajdonképpen ez még nálunk a távoli jövő, vagy mondjuk a középtávú jövő, de azért már vannak példák itthon is ilyen robottechnológia segítségével végrehajtott műtétekre. Pontosan, úgy, hogy demonstrációs céllal már 3 esetben történt beavatkozás Magyarországon. Az mit jelent, hogy demonstrációs céllal? Tehát nem volt beteg? Ide hoztak nem volt beteg is, tehát prostata eltávolítást végeztek egy magyar betegen, de úgy, hogy a robot az külföldről érkezett ez alkalomból, és másnap becsomagolták és vitték is vissza. Tehát inkább azt mondom, hogy a sajtónyilvánosság, illetve a közfigyelemfelkeltés volt a célja ennek a beavatkozásnak, illetve tudunk szerencsére több olyan kutatási projektről, ahol kisebb, olcsóbb eszközöket próbálnak ügyes, tehetséges magyar csoportok alkotni, amik inkább erre a piacra alkalmasak lennének talán. Ön azt mondta valahol, hogy olyan robotok kifejlesztésén dolgozik, amelyek egy sokkal élhetőbb robot-ember kapcsolatot tudnak megvalósítani. Az ön felfogásában mit jelent az élhetőbb kapcsolat? Azt értem elsősorban ez alatt, hogy a robotika hitem szerint, illetve hogy most látjuk a fejlődéseket, az emberiség
jelenleg legfontosabb nagy kérdéseire komoly megoldást és alternatív megoldásokat tud majd támasztani. Az időskori gondozás, időskori ellátás, bizonyos sebészeti problémáknak a megoldása, arra gondolunk, hogy a közlekedésnek a forradalmasítása, ezek mind-mind olyan dolgok, amelyek szép fokozatosan a robotok számára elérhetőek lesznek, mint feladat. Nyilván az, hogy az emberek közelébe engedjünk egy robotot, ez egy teljesen új lehetőség. Tehát az ipari robotok olyan nagyok és erősek és gyorsak, hogy azok közelébe tilos embernek mennie, mert nem is figyelnek rajta, nincs rajtuk kamera, nincsen szemük, nem látnak. Tehát bármikor, hogyha rossz helyre áll az ember, akkor megsérülhet. Most olyan megoldásokon dolgozik gyakorlatilag az egész világ, hogy ezeket a nagy robotokat tegyük kisebbé, emberközelibbé, úgyhogy ténylegesen segítőtársai tudjanak lenni, akár úgy, hogy a gyerekeknek játszótársai, akár úgy, hogy megsétáltatják atyánkat, akár úgy, hogy az idős nagymamát beviszik a kórházba, hogyha rászorul. Akkor ez a magyarázat, mert nem jöttem rá, hogy a legtöbb robot, legalábbis amiről mondjuk mindennapi újságokban megjelennek fotók, a legtöbb robotnak emberformája van. És gondolkodtam, hogy miért emberformája faragják ezeket a robotokat? Ez egy külön alfaja a robotikának, az úgynevezett humanoid, tehát emberszabású robotok. Elsősorban az ázsiai kultúrában, és főleg Japánban van ennek nagyon komoly hagyománya, hogy olyan magunkhoz hasonló gépembereket csinálnak, amelyek társként tudnak minket segíteni, tehát könnyebb így érzelmi kapcsolatokat is kialakítani, befogadni a háztartásba, illetve mindenféle feladatokat rájuk bízni, hogy nem egy dobozhoz kell beszélnem, hanem egy emberszerű szörnyhöz. Ugyanakkor nagyon fontos, hogy az iparban egyáltalán nem ilyeneket használnak, hanem ott célzottan az adott feladatnak leginkább megfelelő kinézetű, színű és formájú robotot, tehát egész egyszerűen manipulátorokat, vagy sokkal kisebb, szolidabb robotokat. Ugye ön is mondott már jó néhány felhasználási területet, de aki követi a robottechnika fejlődését, az naponta olvashat új találmányokról, vezető nélküli autókról, hibáikból tanulni képes robotokról olvastam, vagy például olyan találmányokról, mint a japán ápoló robot, amely embert helyettesít, amit talán is célzott ilyen magukra maradt idős emberek esetében, tehát az ápolót helyettesíti, utasításra kiszolgál, sőt közlekedik, szóval és közben nem ütközik semminek, ahogy olvastam. A gyógyításban, tehát a sebészetben előbb-utóbb elképzelhető lesz maga a robot orvos, tehát aki maga dönt és maga cselekszik? Nagyon fontos szétválasztani a döntést a végrehajtástól. Jelenleg a robotoknak a 99,9%-a az csak végrehajtó. Tehát előre be kell programozni, hogy mit csináljon, természetesen föl lehet készíteni bizonyos eseményekre, hogyha lát egy piros labdát, akkor menjen oda, vagy hogyha lát egy olyan eret, ami vérzik, akkor azt zárja el, de igazi bonyolult döntéshozásra a mai robotok még nem alkalmasak. Ez egy teljesen más tudományág, sokkal inkább elméleti, a mesterséges intelligencia kutatás, amelynek az a célja, hogy pontosan ezekből a különböző információkból, amik kameraképek vagy bármilyen más a szenzorokból elérhető, ebből egy új információt tudjon kialakítani, és utána ebből mondjuk olyan utasításokat generálni, amelyeket a robotok majd végre tudnak egyszer hajtani. De előbb-utóbb egyszer ez realitás lesz, ugye? Volt egy olyan beavatkozás már, amit azt mondják, legalábbis egy olasz csoport hajtott végre, csak kevés a valódi hiteles dokumentációról, hogy egy számítógépes program maga végezte el a szívanalízist, hogy a szívnek mely területén van szükség beavatkozásra, utána maga találta ki, hogy milyen úton fog ezt a flexibilis katétert felvezetni oda, és megcsinálta megfelelő szívizomszöveteknek az elégetését. Volt ember, aki ennek a gépnek aláfeküdt? És volt ember, aki ennek aláfeküdt, valószínűleg megbízott benne, nem tudom, az egyik fejlesztő volt, vagy egyszerűen csak az orvosok mondták azt, hogy semmivel sem veszélyesebb, mint a hagyományos dolog. Természetesen ilyenkor mindenki ott van mellett egy nagy piros gomb, amit meg lehet nyomni és megállítani a folyamatokat, de szépen lassan az egyszerűbb beavatkozásoktól indulva nagyon-nagyon sok mindenben tudunk már döntéstámogatást nyújtani robotokon keresztül, vagy ilyen mesterséges intelligencia rendszereken keresztül. Kíváncsi vagyok a véleményre, hogyha ilyen régen foglalkozik ezzel, bár fiatalkora ellenére, hogy mit gondol azokról a hiedelmekről, amelyek legalább 50 éve tartják magukat a mesterséges intelligencia, a robotok világáról, például arról, hogy egyszer a gép intelligenciája majd meghaladja az emberét. Talán tavaly, de ebben az évben is föllángoltak ilyen típusú viták. Stephen Hawking, a világhírű brit asztrofizikus azzal a rettenetes jóslattal állt elő, hogy a mesterséges intelligencia az emberiség végét jelentheti. Szerinte ugyanis a gépek képesek lesznek újra tervezni magukat, és behozhatatlan erőre tehetnek szert az emberrel szemben. Ön, aki ismeri a robotika világát, mennyi valószínűséget ad az ilyen jóslatoknak?
Tehát van ennek egy nagy utopisztikus vízió, ez úgynevezett szingularitás, amikor elérjük azt a pontot, hogy a technikai fejlődés hirtelen úgy felgyorsul, mert már nem szükséges hozzá az emberi kreativitás és az ember részvétele, hogy hirtelen nem tudjuk követni, és ennek szükségszerűen áldozatul esünk. Számos sci-fi film is ezt feldolgozta. Azt gondolom, hogy ez még nagyon messze van. Nem tudom megmondani azt, hogy ez reális-e. A jelenlegi eszközeinkkel, és amiken dolgozunk, amilyen problémáknak a megoldásán dolgozunk, ez mind nagyon-nagyon távol, és nem ebbe az irányba megy. A robotikai oldalról egyértelműen. Hát azt lehet mondani, hogy mi valós létező problémáknak a megoldására építünk rendszereket. Ilyen formán az ember örökké felügyelet alatt tartja a fejlődést? Pontosan, hiszen az ember marad az egésznek a kiváltója, és a motiváció az embertől jön, hogy ezeket a problémákat megoldjuk. Ugyanakkor azért elég arra gondolnunk, hogy milyen komoly szerepet kaptak az autonóm repülőgépek, robotrepülőgépek az elmúlt évtizedek háborúiban, vagy az, hogy mondjuk a koreai határon észak és dél között most már 10 éve autonóm robotok, katonai robotok járőröznek, amelyek képesek arra, hogy azonosítsák az ellenséget, illetve a saját katonát, és ugyanúgy tüzet is tudnak nyitni rájuk. Tehát a technológia megint adott, viszont még nem úgy élünk vele szerencsére, hogy ez félelmet keltsen, de ez nagyon fontos, azt hiszem, hogy ez a mérnök társadalomnak a nagyon nagy felelőssége, hogy ezt folyamatosan kommunikáljuk, és oktassuk is. Tehát az etikai oldalán, robotetikáról pár éve kezdtek el beszélni szakmai körökben, de hallatlan nagy jelentősége van, hiszen a közösségnek, a mérnöki közösségnek magának kell majd bizonyos döntéseket meghoznia, mielőtt ezek igazság szerint társadalmi vitára bocsáthatók, hiszen a technológiával nem szabad eljutni már olyan fejlettségi szintre, ezt láttuk mondjuk az atombomba esetén is, ahol a háború egyértelműen generált egy olyan extra motivációs tényezőt az Egyesült Államoknak, meg minden más országnak, hogy ezt kifejlesszék, de sokkal egyszerűbb egy ilyen technológiát már hamarabb megállítani, és nem kifejleszteni. És azt legalább el tudja képzelni, hogy az intelligens robotok olyan eszközöket, sőt fegyvereket hoznak létre, amelyeket mi emberek már nem is értünk, ugyanis ha azt mondja, hogy itt etikával kell útját állni a nem kívánatos fejlődésnek, akkor én abban olyan nagyon nem bízom. Ahol az emberre van bízva a döntés, pontosabban valaminek a végpontja meghatározása, ott mindig van egy ember, aki ezt túllépi. Ez egy nagyon komoly problémát, mondjuk az ősejtkutatásnál már láttunk, hogy a világ is túl kicsi ahhoz, hogy egyértelműen elhatárolódjunk bizonyos technikáktól. Nem gondolom, hogy ez kizárható lenne sajnos. Tehát egész egyszerűen mindig lesz, aki anyagi érdekből vagy egyszerűen csak kihívástudatból meg fog valósítani ilyen dolgokat. De lesz olyan fegyver esetleg, amit mi már emberek nem is fogunk érteni, és annak ellenére a robot képes működtetni? Most hadd kérdezek vissza, hogy jelenleg ismer és ért minden fegyver? Tehát azokat a technológiákat, mondjuk a mikrohullámú ágyútól kezdve, ezek a nagy frekvenciás. Hogy én nem, az nem kunst, de nyilván ennek a szakembere érti. De az én kérdésem arra vonatkozik, amikor az adott speciális terület szakembere már nem képes természetes aggyal követni azt, amit a gép, a robot létrehoz. Azt hiszem, hogy nagyon finom a határvonal, hiszen hogy nagyon bonyolult problémát elkezdünk csak matematikai alapon optimalizálni, erre a gépek ma már tökéletesen alkalmasak, mégis az ember az elvét érti, hogy hogyan fogja a gép optimálisan a megfelelő megoldást megadni, mégsem tudnám utána csinálni, mert nincs olyan számítási kapacitásom, nincs olyan kognitív képességem. Tehát ilyen szinten ez már benne van, hogy bizonyos megoldásokra, amiket jelenleg számszerűsíteni tudunk, már tudnak a gépek ilyen megoldást adni. Kompletten most azt mondom, hogy fegyverekre, tehát teljesen új fegyvereket kitalálni, szerintem ez nem kellene a robotok, az ember éppen elég rossz tud lenni ilyen tekintetben. Persze ebben a Hawking-féle felvetésben van egy rejtett szemléleti probléma, és ezt szeretném, hogyha megbeszélnénk, hogy a robotok ugyanolyan késztetéssel rendelkeznek majd, mint az állatfajok és az emberek, hogy tudniillik, ugye az állatfajok is, az állatok is, meg az emberek is megtartották eredeti ösztöneiket, a fajfenntartást, a létért, a táplálékért, a területért folyó harcot. Magyarán szólva ennek minden következményével együtt a robotok miért lennének éppen ilyenek? Magyarul az ösztönéletük miért arra vinni őket, hogy a harc és az emberiség legyőzése legyen a feladatuk, ugye? Tehát, hogy a Hawking-féle gondolkodás az csak az emberben tud gondolkodni, mint amilyen az ember természete, ezzel szemben egy robot, bármennyire is ember fejlesztette, kinyithatja bőséggel ezt a spektrumot. Ha értelmesen mondom azt, amit gondolok. Világos. Azt hiszem, hogy itt megint két dolog van. Az egyik az, hogy amíg mi belátható, tehát az emberi aggyal felmérhető
feladatok mentén szervezzük meg a robotoknak a fejlesztését, gyártását, addig ez nem áll elő ez a probléma, hiszen nem lesz motivációjuk másra. Érdekes módon azért van egy olyan területe is a robotikának, amely mondjuk pont a viselkedés kutatásra használható, úgy hívják, hogy evolúciós robotika, ahol pontosan ilyen intuíciót, illetve ösztönöket próbálnak beleépíteni a robotokba, és megnézni, hogy hogyan viselkednek. Tehát ha van lehetőségük átkonfigurálni magukat, hogyha van lehetőségük a adott építőelemekbe úgy kell közni, mint a sok kis Lego kockából maguknak építeni valamit, akkor meddig tudnak eljutni, és a mesterséges intelligencia De miért éppen ugyanezeket az ösztön típusokat építik ezekbe a gépekbe? Nem ugyanezeket építik, egyszerű mintákat próbálnak belépíteni, hogy tudják figyelni a hatását, viszont elképzelhető, hogy 5-10-20 év múlva olyan bonyolultságok lesznek ezek, hogy egyszer csak kicsúszik az irányítás a kezünkből, és pont erről szól nagyon sok ilyen sötét, bajoslatú, tudományos, fantasztikus film, hogy a robot arra a következtetésre jut magától, hogy úgy tudom mondjuk az embernek jót tenni, hogy elpusztítja az embert, úgy tudja csak magától megvédeni. Tehát pont ez az a fajta logika, ami nem emberi, ez az, amitől félnek, és ez az, amitől legalábbis a sci-fi írók eddig féltettek minket. Pár évvel ezelőtt Richard Satava, a Washington Egyetem sebész professzora itt a Sotén tartott egy nagy hírű, nagy sikerű előadást, ott arról is beszélt, hogy a szövetregenerációval, az implantátumokkal, klónozással és az őssejtekkel kapcsolatos kutatások eredményeként lehet, hogy az emberi test 95%-a kicserélhető lesz. Egy ilyen ember még embernek számít majd vajon? Nem tudok a kérdésre válaszolni, az én személyes hitem és meggyőződésem szerint nem, de természetesen függ attól, hogy melyik kis százalék marad az embernek. A Satava professzorral azért annyit kell tudni, hogy nem csak ez az egy zavarbejtő kérdése van, az amerikai védelmi minisztériumnál 30 éven keresztül azokat a technológiai fejlesztéseket felügyelte, amelyek számunkra talán még mind a mai napig titkos fejlesztéseket tartalmaznak. Ő elhatározta gyerekként, hogy ő lesz az első orvos, aki műt az űrben, ezért egy komplett űrhős kiképzésen átment, komplett orvos kiképzést kapott, és amikor végül is nem kapta meg a programot, nem bocsátották föl, akkor jött, hogy akkor csatlakozik a robotsebészeti programhoz. Miért nem kapta meg? Mert annyira kompetitív. Tehát kiképeznek mondjuk 250 a világ legeslegjobb emberét, 250-et belőlük, és abból 10-nek van lehetősége végül is a különböző. Én azt hittem, hogy célzottan őt kiképezték, hogy majd fönt is kipróbálja magát, de nem, egyszerűen nem került a rotáció folytán sorra. Benne volt abban a csapatban, és utána rájött arra, hogy a technológia révén még mindig ez elérhető számára, és kezdettől fogva ott volt az inkubációjában részt vett azoknak a távsebészeti, robotsebészeti fejlesztéseknek, amelyek nyilván először teljesen titokban történtek a NASA, illetve az amerikai Védelmi Minisztérium titkos laborjaiban. Hát akkor csak valami alappal mondja, hogyha ezeket a mindenfajta beavatkozásokat végrehajtják, tehát hogy az emberi testet 95%-ban lecserélik, akkor ennek van valami realitása. Igen, és nagyon sok egyéb technológia is van. A másik érdekes dolog, amitről itt mesélt, hogy megtaláltak azokat legalábbis sok olyan fehérjét, ami például lehetőséget ad bizonyos állatoknak, hogy hibernálják magukat. Tehát ugyanez a történet, hogy meddig tudunk, meddig van tart az élet, és hogyan nagyon sok filozófikus kérdés van, amire azt gondolom, hogy a mérnök nem tud józan ésszel választ adni, segít a hit. Így aztán például ön, mint mérnök nem tud arra sem válaszolni, hogyha mondjuk 150-200 évre kinyújtják az emberi élet határát, akkor az milyen társadalmi következményekkel jár, vagy járhat? Majd szóval azt mondja, hogy ez inkább legyen a jövő kutatók gondja? Nem rázhatjuk le magunkra a felelősséget. Tehát nagyon fontosnak tartom, és ezt az óráimon mindenhol hallgatóimnak is kommunikálom, hogy felelősségteljesen végig kell gondolni a műszaki értelemben vett munkánknak a következményét, hosszú távú hatásait akár. Tehát nem tehetjük meg azt, hogy befogjuk a fülünket, szemünket, és azt mondjuk, hogy ez csak technológia, én csak a technológiáért felelek, utána az, hogy mit csinálnak vele az emberek, az már nem az én gondom, bajom. Azt hiszem, hogy kezdettől fogva a fejlesztéseket úgy kell végig gondolni, és úgy kell csinálni, hogy ezeket csak és minél inkább a pozitív értelemben felhasználható irányba tereljük, és ezen túlmenően pedig az, hogy ezt nyilván sok esetben félre lehet használni, ebben segítségek, reméljük segítenek majd olyan társadalmi korlátok, amelyeket be tudunk vezetni. Ahogy végigolvastam az ön életrajzát, láttam, hogy 1 évig ösztöndíjasként dolgozhatott az amerikai Johns Hopkins Egyetemen, tanulmányozhatta a robotsebészetet. Magyarország ezen a téren mennyire van lemaradva, ha mondjuk időtávot mond? Amikor elkezdtem ez az egész területtel foglalkozni bő 10 évvel ezelőtt, akkor alig találtam olyan
olyan orvost vagy sebész professzort, aki valaha hallott volna erről a technikáról, és a nagy részük ezt el is utasította. Nagyon nagy szerencsém volt. Már robottechnikáról? Robottechnikáról, igen. Nagyon nagy szerencsém, mint akkor a Szemmelweis Egyetemen találtam olyan konzulást, illetve több külföldi professzor segített abban, hogy ezt egyáltalán el lehessen kezdeni, mert Magyarországnak semmiféle háttere, gyökere, előélete nem volt. Az elmúlt 10 évben szerencsére nagyon komoly változások történtek, tehát 5-6 olyan kisebb műhely alakult az orvosi oldalról is, akik igyekeznek a robottechnológiát bevonni a gyakorlatba, olyan eszközöket, kézi eszközöket fejleszteni, amik ebbe az irányba mutatnak, illetve hát ha csak azt vesszük, hogy a nemzetközi közösségben is nagyjából 100-szorosára nőtt itt 10 év alatt azoknak a kutatóknak a száma, akik sebészeti robotokkal foglalkoznak, és nagyjából az akkori 10 évvel ezelőtti egyetlen sikeres céghez képest azért ma már van egy tucatnyi olyan rendszer, ami kereskedelmi forgalomban kapható, tehát mindenképpen egy nagyon komoly előretörés figyelhető meg. Tehát nem a világ nyomán kullogunk, vagy nyomában kullogunk, hanem azért megpróbálunk fölzárkózni, ezzel azt mondja? Igyekszünk felzárkózni, azért a lemaradásunk az elég jelentős, tehát ezek a kutatások nyugati világban a 90-es évek elején indultak, vagy akár a 80-as években, tehát ehhez képest ugye itt egy 20 éves lemaradásból próbálunk most mindenképpen felzárkózni. Fontosnak tartom azt, hogy a társadalmi szinten beszéljünk erről, tehát az, hogy milyen technológiai lehetőségek vannak arra, hogy mondjuk akár sebészetben, de a gyógyászat más területein is mi mindent meg tudunk már tenni. Erről tudniuk kell az embereknek, hogy tudjanak mérlegelni, hogy meg akarják fizetni, meg tudják fizetni, vagy nem. Na akkor beszéljünk arról, hogy már többször szóba hozott ez a bizonyos Da Vinci robotsebészeti rendszer. Ugye tavaly ez volt a nagy hír szakmai körökben, hogy megérkezett Magyarországra az amerikaiak által kifejlesztett Da Vinci nevű robotsebészeti rendszer, méghozzá abba az intézetbe, amelynek ön az igazgató helyettese. 14 év késéssel jutott el Magyarországra, és csak az első generációs változat, miközben már van egy újabb. Miért? Nagyon fontos az, hogy itt ez egy kutatási eszköz, amiről beszélünk, tehát mi az Óbudai Egyetemen, ez a Bejczy Antal i-robottechnikai központ, ahol dolgozunk, ez egy klasszikus egyetemi kutatóintézet, ahol megpróbáljuk a rendelkezésre álló eszközöket a hallgatók bevonásával minél magasabb szinten továbbfejleszteni, és ezek alapján új kihívásoknak megfelelni. Az, hogy ide tudtunk egy adományba szerezni egy Da Vinci robotot, ez egy nagyon nagy szó, hiszen korábban klinikai alkalmazásban nem volt sajnos rendszeresítve. Ez egy nagyon drága robot? Alapvetően $1,5 millió került, tehát azt lehet mondani, hogy rettentően drága, bőven tehát otthonra senki nem fog ilyet venni magának. És mit tud? Ez egy úgynevezett teleoperációs robot, tehát amiről beszéltünk, arra alkalmas, hogy az beteg mellett közvetlenül ezeket a laparoszkópos eszközöket, csipet, szikét, koagulációs eszközt, vagy akár egy ultrahangot mozgasson, és ezeknek a vezérlését, az irányítását, az pedig néhány méterrel arrébről tudja végezni az orvos. Tehát joystickkel az orvos, és akkor az orvos szikét adott esetben ott metszi, vagy ott teszi, ott illeszti a beteg testéhez, ahol az kell. Pontosan, illetve ahol az kell, ezt még mindig a vizuális információ alapján az orvos ezt maga dönti el, hogy hol szeretne bemetszést végezni, de nagyon jó minőségű 3D-dimenziós látórendszere van, sokkal ergonomikusabb a kialakítása, nagyobb nagyításban lehet látni, és gyakorlatilag az eszközei azok 8 mm-esek, tehát sokkal-sokkal kisebb, fizikailag kisebb helyen meg tudja csinálni azt, amit nekem a kezemmel egész nagy területen kellene, ezáltal lehet csökkenteni a traumát, ami a beteget éri. Magyarországra akkor miért jött Da Vinci? Ez, amit kaptunk, ez egy kutatási eszköz. Pont az amerikai gyökereknek vagy háttérnek köszönhetően az elmúlt években sikerült érdemben összekapcsolódnunk a több amerikai kutatóintézettel is, és ők hozták létre ezt a kutatási platformot, tehát ez nem olyan értelemben nem egy klasszikus Da Vinci, hogy ahogy az orvosok használják, hanem vettünk hozzá, tehát kaptunk az amerikaiaktól hozzá egy olyan irányító berendezést, amivel mi mérnökként immár bele tudunk avatkozni a robotnak a teljes mélységű vezérlésébe. De miért ez kutatási cél? Hát hiszen a robot már áll, már valaki kifejlesztették, tudja, amit tud. Önök ehhez képest mit tesznek hozzá? A robot alapvetően egy klinikai környezetben csak annyit tud, hogy az orvos megmozdít valamit, és azt végrehajtja a betegen. Hogyha nem mozog az orvos, nem csinál semmit, a robot soha nem fog semmit csinálni. Mi mérnökként szeretnénk autonóm funkciókat fejleszteni erre, hozzáadott értékként megjelenik például olyan, hogy automatikus kamerakezelés. Tehát, hogy tudjuk azt, hogy hova néz az orvos, hogy tudjuk követni a szemét például, és automatikusan tudjuk vezérelni úgy a kamerát tartó robotkart, hogy mindig azt a látványt mutassa, ami ideális a sebészet szempontjából. És ezt a Da Vinci 2 nem tudja? Az új Da Vinci még mindig nem tudják, ennek elsősorban nem technikai, hanem szabályozási akadályai vannak. Nagyon nehezen engedélyeztetnek egy olyan robotot,
amely ilyen kritikus környezetben, tehát egy sebészeti beavatkozás közepén bármiféle autonómiával rendelkezik, még mindig félnek tőle. És akkor, ha önök kutatása eredményes, tehát eredményre vezet, akkor létrehoznak, most csak idézőjelben mondom, egy Da Vinci 3-at, ami már sokkal többet fog tudni, mint az 1 és a 2? Alapvetően egyes technológiai problémáknak, kisebb szeleteknek a megoldásán dolgozunk. Nem célunk az, hogy egy versenytársat építsünk, inkább az, hogy együttműködjünk a nemzetközi szakmai közösséggel, és olyan új technológiáknak a megvalósításán dolgozunk, amelyek eddig nem léteztek. A másik dolog, ami egy teljesen új és elsősorban kutatók számára érdekes feladat, az a sebészeti képességeknek a felmérése. Ki milyen jó sebész? Ezt végtelenül nehéz megmondani, hiszen alapvetően csak szubjektív mértékek vannak rá, és az egyik sebész, amit mond a másikról, az alapján alkottak véleményt. A robotsebészetben, mivel minden mozgás rögzített, tudjuk, hogy mi történik, hogyan történik, számos objektív mértéket lehet bevezetni, ezeknek a gyűjtése, kiértékelése, statisztikai alapon történő megközelítése. Ehhez is a Da Vinci segíti hozzá? Ehhez is a Da Vinci kell, ahhoz, hogy rögzíteni tudjuk ezeket a mozgásokat, amiket végeznek. És egyébként, hogyha majd tudják, hogy ki milyen jó sebész, azt mire lesz jó tudni? Azt hiszem, hogy mindenki, aki egy beavatkozás előtt áll, azért szeretné tudni azt, hogy milyen jó sebész, ugyanúgy, ahogy... Hogy eljön majd az ideális állapot, hogy mielőtt megműtik az embert, elmondják, hogy ez a sebész 1-től 5-ig 2-es, a Da Vinci szerint ez 4-es, ez 5-ös, és akkor majd gondolja, hogy a beteg választhatja meg, hogy ő természetesen az 5-ösre képes, vagy 5-ösként működő sebészt választja? Azt hiszem, hogy elég sokat kell még várnunk ahhoz, hogy ez így legyen, viszont a másik oldalról a biztosító társaságok ezt nagyon is szorgalmazzák, hiszen ők tudni szeretnék azt, hogy milyen kockázatot jelent, ha az adott orvost biztosítják, egy felelősségbiztosítást támogatnak, vagy biztosítanak a számára. Tehát abban az esetben rögtön kíváncsiak arra, hogy mit, hogyan kellene elvégezni, és az oktatásban ennek nagyon komoly szerepe van. Tehát ha tudjuk azt, hogy ki a jó sebész, akkor az alapján, hogy tudjuk, hogy mitől jó egy sebész. És akkor azokat a technikákat, azokat a mozdulatokat, azokat a kulcspontokat tudjuk az oktatásba is bevinni, amik révén az új generációs sebészek sokkal-sokkal jobbak lehetnek. Azt tudja, hogy miért a 15. századi itáliai művészfeltaláló Polihisztorról nevezték el a Da Vincit? A legelső tényleges fizikai, mechanikai működő szerkezetek, amik kicsit is így robotra hasonlítottak, azok Leonardo da Vinci nevéhez köthetők, tehát ő volt az, aki ilyen mechanikus szerkezeteket, ugye repülőket és egyebeket alkotott, és ez a fajta tudás, ami utána, vagy úgy mondjam, az emberiség számára csak több száz évvel később vált általánosan ismerté, és akkor tudtak ezen elmozdulva, ebből tovább lépve, ugye modern robotokat is alkotni. Ezelőtt tisztelegve nevezték el a nagymesterről ezt a robotot. Egyébként arról már beszéltünk, de minthogyha azt a szálat nem vartuk volna el, hogy a robotsebészetnek milyen nagy előnyei vannak. Azt már mondta, hogy nagyon precíz, tehát jóval precízebb, mint mondjuk, hogyha ember végzi a műtétet, de ezen túl? Megint szét kell választani ezt a kétfajta robotot, amikor teleoperációban történik, hiszen akkor az ember irányítja a robotot, csak úgy kell kezdeni, hogy kisebben hajtódnak végre. Tehát ha én mozgok mondjuk 10 cm-t a kezeimmel, akkor az csak összesen 1 cm-nyi elmozdulásnak felel meg, tehát ezáltal tud pontosabbnak lenni egy Da Vinci. És honnan tudja az orvos, hogy neki mennyit kell mozdulni? Nézi folyamatosan kameraképén. Tehát ő látja azt, amit csinálnak a karok a betegen belül, közelről fölnagyítva 3 dimenzióban, és az alapján döntő, hogy én ezt az eretmostot megfogom, és hogy ölteni kezdek, és ezeket a mozdulatokat végzi, amik utána egészen pici méretben hajtódnak végre a betegen belül. És ezt annyira be tudja gyakorolni egy orvos, hogy nem téveszt, mert ha az ember a saját kezét használja, akkor egyszerűen a gondolkodás segíti a kézmozgásnak az útját, de ha ezt még egy áttételen keresztül, tehát hogy mennyit mozogjak ahhoz, bár ha kamerán keresztül látom, akkor majdnem olyan, mintha a szememmel látnám, ugye? Gyakorlatilag van majdnem olyan jó, mint az ember saját szemével látná, de ami hiányzik nagyon például a Da Vinciből, és ez a úgynevezett haptikus visszacsatolás, tehát hogy érezzük azt, ami meg tudjuk fogni és tapintani, ebben még van hova fejlődni, ez egy nagyon-nagyon bonyolult érzékszerünk a tapintás. Egyszer csak a jövő lesz, tehát hogy abszolút, tapintani lehet ezen az áttételen keresztül? Vannak kísérletek, hogy legalább azokat, hogy milyen erősen nyomom a szövetet, vagy mennyire csípem meg az eret, ezeket tudjuk már közvetíteni vissza az orvos felé, hogy ne tépje meg, ne okozzon fölösleges sírlést. Érdekes módon azért az ember annyira látására támaszkodik, hogy néhány tucat azt mondják, hogy legrosszabb esetben egy 100 beavatkozás után ugyanolyan megbízhatósággal és ugyanolyan hatékonysággal tudják az orvosok például pont az öltéseket végrehajtani a robottal, mint ahogy saját kezükkel is képesek erre, rutin feladattá válik. És tehát akkor a robotsebészet egyik előnye az, hogy egyszerűen ha kisebbet vágok, akkor a vérveszteség is kisebb lesz, meg a gyógyulás is talán gyorsabb?
Innentől kezdve igen, ezek egymás következményei. A másik nagyon nagy előnye, amikor nem Da Vinci típusú sebészetről beszélünk, hanem ezek az önálló, előre beprogramozott robotok, azok aztán igazán pontosak tudnak lenni. Tehát a CT felvételen megmondom a robotnak, hogy ott kell vágni egy csontot, vagy ott kell fűrészelni, ott kell egy lyukat fúrni, az ugyanúgy, mint egy ipari robot, pontosan oda fogja helyezni a lyukat. Természetesen itt vannak még a háttérben egyéb algoritmusok, amiknek működnie kell, de ezzel olyan komplex dolgokat is el tudunk kérni, például sugárterápia. Ugye a sugárterápia klasszikusan a lágyszöveti tumoroknak az egyik kezelési módja, és hát az a baj vele, hogy amikor olyan mennyiségű radioaktív sugárzást kap az ember, akkor nem csak a rákos szövet pusztulhat, hanem környezetében is minden. Ezt úgy oldják meg egy robottal, hogy egy hatalmas robot mozgatja a sugárforrást, és innen is, onnan is, amonnan is mindig egy kisebb dózist ad, és csak abban a meghatározott tumoros területen gyűlik fel akkora dózis, hogy ez halálos legyen a szövetekre nézve, a többi részen ez mind minimalizálódik. Ez is egy robot kell, ami ilyen pontosan ezeket meg tudja oldani. Ön amellett, hogy mérnök, ahhoz, hogy például ezeket a kísérleteket vagy vizsgálatokat tökére fejleszte, ehhez orvosnak is kell lenni? Nem is kicsit, ahogy most így magyaráz. Alapvetően volt egy nagyon erős érdeklődésem a biológia iránt, de soha nem lettem volna képes arra, hogy orvos legyek. Ez egy olyan mélységű önfeláldozást és szakmai elhivatottságot kíván. Minden esetre, ami a szakmai, hogy mondjam, önfeláldozásból, vagy nem tudom én, szenvedélyességet illeti, hát ön azzal jól el van már a saját szakmájával, szóval azért az árad, hogy magában bőven van. Igyekeztem megtalálni az arany középutat, és ebben az országban egyedülálló orvosbiológiai mérnökképzés, vagy egészségügyi mérnökképzés az, ami megadta az alaphangot, ahol mérnökként tudtunk egy másoddiplomás képzésen részt venni, úgyhogy a tantárgyak felét orvosok tanították. Tehát igenis tanultunk mi is anatómiát, élettant, biokémiát kellett ezekből szigorlatozni, együtt voltunk műtéten, hallottuk azt az orvosok szemszögéből, hogy nekik mire van szükségük, egyáltalán hogyan beszélnek, pont azt a szakkifejezés, szókincset megtanulni, elsajátítani, ami révén kommunikálni tudunk velük. Ez nagyon fontos volt ez a képzés, ez adta meg az alapot arra, hogy tudjunk bevonni egy ilyen interdisziplináris kutatásba orvosokat is. Ha már interdisziplináris kutatást említett, nagyon nehéz volt önnel időpontot egyeztetni erre a mai találkozóra, mert annyit utazik. Miért utazik ilyen sokat? Nyilván összefüggésben a tevékenységével. Alapvetően azért Magyarország egy kicsiny térség ilyen szempontból, és hát nem mi vagyunk a világ közepe, úgyhogy nekünk kell elutazni azokra a rendezvényekre. Pedig időnként úgy hallom, hogy mi vagyunk. Igyekszünk elérni ezt a szintet, de azért ez majd jó messze van. Azok a szakmai rendezvények, konferenciák, bizottságülések, egy-egy munkacsoport megbeszélés, ezek mind a világ különböző pontjain vannak. Tehát ön nemzetközileg is jegyzett, és nemzetközileg is létező programoknak a részese? Úgy gondolom, hogy igen, hiszen ezt a Da Vincit is úgy kaptuk, hogy ennek a kiemelt programnak a részese lettünk, úgyhogy a világon összesen 16 egyetemen van ilyen készülék. Meglepve olvastam, hogy amire talán a legbüszkébb, az nem valamilyen robottechnikai újdonság, amit ön talált ki, hanem egy úgynevezett kézhigiéniai eszköz. Jól értem, föltalálta a legalaposabb kézmosást? Nem pontosan így szól a történet. A műegyetemen az egyik hallgatóm volt az, akinek az ötlete volt, hogy fejleszünk egy mérnöki berendezést a kézhigiénia minőségének a meghatározására, amelyet egyrészt tudnak az orvosok, ápolók önellenőrzésre használni, de ezt tovább gondoltuk és tovább fejlesztettük, és lett egy olyan készülékünk, amely most Henningsen néven jelenleg klinikai prototípusként a világ különböző kórházaiban már ott szolgál, amely nem csak önellenőrzésre, hanem minőségbiztosítási rendszerként is szolgál, tehát meg tudjuk vele mérni, hogy ki mennyire jól fertőtlenítette a kezét. Ez pedig nagyon fontos, ugye? Abszolút nagyon fontos. Az orvoslásban. Hiába tudjuk szemmel veszóta, hogy mekkora jelentősége lenne a kézmosásnak, a kézfertőtlenítésnek, időhiányban, vagy egyszerűen csak sajnos néha hanyagságból, vagy egyszerűen csak nincsenek tudatában, és elhanyagolják ezt elsősorban az egészségügyi ellátás során. Emiatt sajnos évente európai viszonylatban 150 000 ember hal meg, ez a úgynevezett kórházi fertőzések ilyen hatalmas halálozási aránnyal rendelkeznek, ugyanis sok olyan kórházi fertőzés, ilyen multirezisztens baktérium van, amelyeket, ha elkapunk, nagyon nehéz kigyógyítani. Jó, de hogy jött rá erre a problémára? Olvasott róla? Mert hát mondjuk a robotikától eljutni a kézfertőtlenítésig, nem tudom, hogy hosszú út vezete, de minden esetre nem tűnik triviális. Egyik a másikból következően. Nem, én sose gondoltam volna, hogy ezzel fogok foglalkozni, de Lehocki Ákos hallgatóm, aki dolgozott infekciókontrollosként kórházban, de nálunk volt ilyen egészségügyi mérnök képzésen, ő mondta azt, hogy látja ezt a problémát,
problémát saját kétszemvel tapasztalja, hogy mennyire nem tudnak kezet mosni az emberek, és mérnöki gondolkodásmódja arra indította, hogy próbálj meg erre egy eszközt építeni. És annyira megtetszett az ötlet, hogy azt mondtam, hogy jó, alakítsunk erre egy csapatot, így alakult ki, hogy 4-en, aztán 5-en, aztán még többen egy olyan kis fejlesztő csapat, hogy nézzük meg, hogy mérnökként milyen megoldást tudnánk erre nyújtani, és ezért van átmenet, hiszen itt is a képfeldolgozási algoritmusokat kell használni, azaz a szoftver a lelke az egész rendszernek, és nyilvánvalóan a robotok esetében is nagyon sok minden múlik a szoftveren, tehát volt egy képfeldolgozási hátterem is, tehát az egyik szakirányom, amit végeztem, az pontosan erről szólt. És a világon ezt még ön előtt soha senki nem fedezte föl, vagy önök előtt? Érdekes módon nem. Tehát az a része az elterjedt volt, hogy kézzel, hogyha megfelelően UV jelölővel használt szereket használnak, akkor kézi UV lámpával meg lehetett nézni, hogyha kimaradtak részek. De senki nem jutott el innen a következő lépésig, hogy erről csináljunk egy digitális felvételt, alkalmazunk olyan szoftvereket, amelyek alkalmasak ennek a kiértékelésére, és ezt a kiértékelést immár mint egy digitális objektív információt tudjuk felhasználni, akár oktatásra, akár pedig ugye a megfelelő viselkedés kialakítására. Akkor tehát ez tulajdonképpen egy világszabadalom? Terjeszteni fogják világszerte? Pontosan így van, erre van egy nemzetközi benyújtott szabadalmunk, amit a mi egyetemmel közösen adtunk be, és jelenleg egy startup cég formájában az nemzetközi nagy partnerekkel együtt működve azon dolgozunk, hogy ez minél hamarabb világ minél több részén elterjedjen. Ahogy itt beszélgettünk, hát majd csak egy órát idestova, szóval az a benyomásom, hogy én egy fiatalember, aki nagyon a helyén van, nagyon tudja a dolgát, szenvedélyes, és ráadásul még úgy tűnik, hogy nagyon jól is érzi magát ebben a szerepben. Én azt hiszem, hogy megtaláltam az, ami motivál reggel, délben, este, éjszaka, hajnalban. Úgyhogy ez azt hiszem, hogy egy folyamatos pozitív érzés és tudat, hogy az ember hasznosnak érezheti magát és szeretheti, amit csinál. Köszönöm szépen, hogy megosztotta velünk, nagyon élvezetes volt. Remélem azokhoz is közel vitte ezt a világot, akik esetleg úgy gondolták, hogy ez őket nem érdekli. Én majdnem ebbe a kategóriába tartozom, de nagyon magába ragadó volt az ön előadása. Ma este Heidegger Tamás mérnök, robotfejlesztő és orvosbiológus volt a vendégünk, aki noha még csak a 30-as évei elején jár, munkásságával már is jelentős hírnevet szerzett, tavaly például az egyik legrangosabb magyar tudományos kitüntetéssel, a Gábor Dénes díjjal ismerték el tevékenységét. Már ennyi volt műsorunk, jövünk legközelebb is.